Szép estét kívánok, köszöntöm a kedves nézőinket! Önök július 30-án hétfő este a Tatai Televízió napi híradóját láthatják. Tartsanak velünk a folytatásban is! Ismét ezreket szólított meg az ország legnagyobb családi fesztiválja. A Vízzenevirág Fesztivál részeként hirdették ki Tata legjobb borait. Kiállítással készültek és látványvirágkötést is bemutattak a szakemberek. Rendhagyó programelemekkel színesítette az elmúlt napokat a múzeum. Immáron 30 éves múltra tekint vissza a Vízzenevirág Fesztivál. A háromnapos kezdeményezés idén új köntösben szólította meg az érdeklődőket, így ingyenes és karszallaggal látogatható helyszíneket alakítottak ki a szervezők. A programok megálmodásakor ismét nagy szerepet kaptak a családok igényei. A legnépszerűbb magyar énekesek és zenészek is felléptek az idei Vízzenevirág Fesztivál nagy színpadán. Június 30-án kezdetét vette az országosan is méltán elismert kezdeményezés, amely három napon keresztül programokban gazdag élményszerzési lehetőséget biztosított családoknak, barátoknak, generációtól függetlenül. A rendezvény 30 éves múltra tekint vissza, így a kerek évforduló sok esetben új szervezési formát is jelentett. Fölírtuk egy papírra, hogy mik azok a dolgok, amik talán negatívak, mik azok, amit szeretnek. Egyszerű volt a képlet, amit nem szeretnek, azt feltétlenül ki kellett javítani, amit pedig szeretnek, azt erősíteni kellett. Én két dolgot említenék, az egyik az a sétálgathatóság, az ingyenesség, a régi 90-es évek, 2000-es években megszokott rendszer volt az, amit vissza kellett hozni. Másfelől pedig tudomásul kellett venni, hogy az egész fesztivál piac megváltozott. Ma kétféle fesztivál is van, vannak amelyek ingyen vannak, és valamilyen más forrásból, közösségi forrásból finanszírozzák, és vannak azok, amelyek belépő díjasak. Na, Tatán a jövőben biztos vagyok benne, hogy ezt a hibrid rendszert fogjuk megvalósítani, azaz lesznek fizetős területek, és ezek általában top zenekarok lesznek, a vezető könnyűzenei együttesek és produkciók fognak bemutatkozni. Azt sem tartom elképzelhetetlennek, hogy megpróbálkozunk külföldi előadókkal is. Ez biztosan egy újabb emelet lenne. És a másik, hogy 100%, hogy meg fog maradni mindaz, ami 30 évben ennek a fesztiválnak a szerethetőségét, fejleszthetőségét, átélhetőségét jelentette, az élményeket a gyerekeknek, a felnőtteknek egy összművészeti, magas színvonalú kultúra, illetve a vásár, a vidámpark, és minden az, ami Tata, minden az, ami szórakozás és felejthetetlen élmény. Amíg a szabadtéri színpadon az Apostol együttes emelte a fesztivál színvonalát, addig a Borudvarban a Benkó Dixieland Band nyitotta meg a háromnapos rendezvény méltán népszerű Borudvarát. Elég nagy rutinunk van ebbe, hiszen a zenekar most már 66 éve létezik, úgyhogy 1957 óta én nem is tudom megmondani, hogy hány ezer vagy hány tízezer koncert van a hátunk mögött, úgyhogy hát igazából maga a koncert része, abban elég nagy rutinunk van. Inkább az, amire ilyenkor oda szoktunk figyelni, próbálunk a színpadról nyilván ott tájékozódni, hogy milyen a közönség, és akkor megpróbáljuk az előre is műsort, megpróbáljuk úgy eljátszani, és megpróbáljuk úgy menet közben variálni, hogy a helyi hangulathoz és a közönséghez alkalmazkodjunk. Ebből a szempontból sincs túl nagy feladatunk, vagy hogy mondjam, nem túl nagy a kihívás itt Tatán, mert hát mondhatjuk, hogy törzs közönség van itt a tatai lakosokban, és az ide látogató közönségből, akik hát az elmúlt évtizedekben eddig mindig szerették a Benkó Dixieland Bandet. A fesztiválon természetesen idén is nagy hangsúlyt fektettek a családokra, így a Szipi-sziget minden programja ingyenesen látogatható volt.
Több mint 2,5 évtizede alakult meg Tatána Zsigmond király borlovagrend, amely egyesület tagjai az Ászár-Neszmélyvidék szőlő- és bortermelő hagyományait éltetik tovább. A képviselőkkel legutóbb a Vízenevirág Fesztiválon találkozhattak a helyiek. Idén a Vízenevirág Fesztivál ingyenesen látogatható helyszíneként jelentkezett a borudvar, amely kezdeményezés nagy népszerűségnek örvendett a helyiek és a városba látogatók körében egyaránt. A nyitó rendezvényen, a hagyományokhoz híven, most is felvonultak a Zsigmond király borlovagrend tagjai, akik bejelentették, mely tételek nyerték el idén a városborának kitüntető címét. Így Tataváros fehér borát a Hilltop Neszmély ZRT érdemelte ki. A vörösbor kategóriában a Kristály Imperial borpince járt az élen, míg a rozé és a zászlós bor címet is a kősziklás borászat vehette át. Szőlősi Mihálynak köszönhetően ő találta ki azt, hogy legyen Tataváros bora, kitüntetéssel díjazott bor a Neszmélyi borvidékről minden esztendőben, és nagyon szépen jött mellé ez, hogy ez itt a Vízenevirág Fesztiválon csúcsosodjon ki, itt adjuk át ezt a díjat, hiszen eddigre a Neszmélyi borvidéken a borversenyek lezajlanak, és a mi borversenyünkön, tehát Tataváros boráért csak a legjobbak indulhatnak, tehát akik fehérbornál, akik aranyérmesek, rozénál, vörösnél ott megengedjük, hogy az ezüstérmesek is jöjjenek, mert kevesebben vannak. És ez a módszer, hogy a képviselőtestület leül, és három boronként mindig tovább juttatjuk a legjobbakat, és a végén kialakul a sorrend. Nagyon szép dolog ez, azt gondolom, hiszen ebben benne van az is, hogy azok a termelők, azok a szőlővel dolgozók, akik egész évben görnyednek, mert hogy bor termelni, szőlőt termelni csak meghajolva lehet. Azt nem lehet kihúzva, orrot magasra emelve, nem lehet dolgozni a szőlőben. Ahhoz nagyon sokat kell fáradni, nagyon nagy türelemmel kell lenni, kudarctűrőnek kell lenni. És aki ezen a sok-sok munkán átmegy, és utána valami gyönyörű nedű születik a munkájából, megérdemli, hogy megdicsérjük, hogy kiemeljük, hogy beszéljünk róla, hogy vidámítsa meg a lelkünket, és segítse a jobb létünket, a normális fogyasztása természetesen, mert hogy a bort szépen kell innunk, azt nagyon böcsülni kell, nem szabad csak a szárát fogni, hogy a poharat ne kenjük össze, és így tovább. Meg kell mind-mind tanulni. És ebben szeretnénk mi a borlovagrendnek és a környékbeli borászoknak segíteni, hogy ehhez a város a maga eszközeivel egy kicsit hozzájárul és segíti ezt a szép kultúrát. Dekorációs elemként, kiállítási darabként és bemutató jelleggel is fontos szerepet töltöttek be a virágok Tatán július első hétvégéjén. A háromnapos Vízenevirág Fesztiválon ismét nagy hívó ereje volt a növényeknek, amely kezdeményezés egyben a virágkötőknek is bemutatkozási lehetőséget biztosít. Bár az időjárás tartogatott meglepetést a 2023-as Vízenevirág Fesztivál idejére, a virágkötők lelkesedését a hirtelen jött vihar sem vehette el. Idén a törökkori átjáró biztosított helyszínt a szemedgyönyörködtető csokrok elkészítésére, ahol egy kis elméleti gyors talpalót is kaphattak az érdeklődők. Természetesen a virágok nem csak a látványprogramoknak voltak az elengedhetetlen kellékei, dekorációként és kiállítási alkotásként is visszaköszöntek a hosszú hétvége eseményein. Már évek óta járok erre, hál' Istennek erre a színvonalas szuperfesztiválra. Nagyon-nagyon szeretem, és nagyon szívesen mondok igent a meghívásra. És tulajdonképpen ilyenkor mindig arra törekszünk, hogy több dolog van. Egyrészt megmutassuk a mi arszpoétikánkat a virágkötészetről, másrészt ugye a természetet úgy hozzuk ide be ebbe a szakmába és ebbe a közegbe, hogy mindenki számára érthető legyen a természettel kapcsolatos művészi vonal, amit mi megpróbálunk megjeleníteni, másrészt pedig, hogy azért egy olyan vonalát mutassuk meg ennek a szakmának, amit a hétköznapi emberek esetleg nem tapasztalnak az életük során, hanem csak egy-egy ilyen nagyobb kiállításkor. Az évben összegyűlt inspirációkat próbáljuk meg megmutatni, de hát nyilván az évek során azért, ahogy minden más mondjuk így művészeti ágazatban, itt is vannak trendek, vannak új anyagok, új inspirációk, és hát ezeket azért alkalmazzuk meg, hát természetesen
mindig, tehát az évről évre mindig új, a látogatóknak mindig új anyagot idézőjelbe próbálunk megmutatni. Most mindenképpen a mezei stílus volt a fővonal, és azt gondoljuk, hogy ebbe a környezetbe ez nagyon szépen is illeszkedik. Mezei és erdei stílus szépen illeszkedik, meg hát azért figyeltünk a szezonalitásra is, úgyhogy a nyár lévén elég sok ilyen nyári szezonra jellemző növény és anyag van a kiállításban most. Épp most kolléganővel beszélgettük, elővettük a régebbi kiállítások vendégkönyvét, és nagyon-nagyon boldogan olvasgattuk, és ott is azt éreztük, és személyes találkozások alkalmával is azt tapasztaljuk, hogy nagyon hálásak, és nagyon élvezik, értik, és örülnek, hogy ilyet láthatnak. Idén is vendéghívogató programokkal készült a Kuni Domokos Múzeum a Vízzen a Virág Fesztivál során. A Tatai Vár kül- és beltéri helyszínein is meg annyi kulturális lehetőség közül választhattak az érdeklődők, így bőrönszínház, tárlatvezetés, történelmi vívóiskola és éremverés is szerepelt a múzeumi repertoárban. A Tatai Vár környezete idén nem csak a Borudvarnak adott helyszínt a 2023-as Vízzen a Virág Fesztiválon, hiszen a Kuni Domokos Múzeum munkatársai is számos programelemmel készültek az érdeklődőknek. A három nap során minden korosztály találhatott számára izgalmas és érdekes kikapcsolódási, valamint élményszerzési lehetőséget, így többek között az ingyenes bőrönszínházi előadások az egész család számára érdekes és népszerű kezdeményezéseknek számítottak. A bőrönszínház gyakorlatilag egy színházi elemekkel tarkított rendhagyó tárlatvezetés. A vár történetét idézzük meg egy picikét, Mátyás korát jelenítjük meg több jeleneten keresztül, és így nem csak a vár történetet ismerhetik meg, hanem a mögötte lévő eseményeket, személyeket, stb. Tehát komoly kutatómunkával felépített hiteles történetek színházi formába öntve. Alapvetően négy színésszel dolgozunk együtt. Most jelen pillanatban három színész és két gyermek szereplő is lesz, és most egy különösen rendhagyó előadás. Nagyon izgulunk, de eddig minden előadásunk remekül sikerült, hogy bízunk a továbbiakban is ebben. Egyrészt ugye az eseményektől, a megidézett történetektől, és igyekszünk azért az öltözködésben, a jelmezben is megidézni. Ugye ezt nyilván a lehetőségeink keretein belül, de szerintem elég hitelesek tudunk lenni ebben is. Mi azt látjuk folyamatosan, hogy jól érzik magukat, erről mi igyekszünk is gondoskodni. Van egy drámai rész a történetnek, utána ezt oldjuk hosszú-hosszú perceken keresztül, ezt a drámai feszültséget, de a visszajelzések abszolút pozitívak. Tehát gyakorlatilag mióta csináljuk, én még nem negatív visszajelzést még nem kaptunk. Akiknek még maradt fölösleges energiájuk a fesztiválozás alatt, a Vár udvarában levezethették azt. Idén történelmi ijesztábor is színesítette a programokat, ahol az egész család közösen szerezhetett életre szóló élményt. Múzeummal vagyunk jó kapcsolatban most már elég régóta, és ugye hát ez egy történelmi vívóiskola, ugye, ami jellegéből fakadóan köze van a történelemhez, illetve a Tatai Várhoz, és ugye ezért kaptuk a meghívást a múzeum részéről, hogy vegyünk részt a fesztiválon. Jellemzően a kisgyerekek, illetve nem csak olyan kisgyerekek, hanem az egész nagyok, a felnőttekig bezárólag kipróbálhatják magát a vívást, tehát egymás csépelését, illetve aki erre fogékony, az gyakorolhat is fémeszközökkel, illetve akik a történelmet is kedvelik, azoknak meg tudom mutatni, hogy a korabeli reneszánsz kora újkori vívóiskolába, vívó cégekbe milyen eszközökkel gyakoroltak, milyen fegyvereket használtak és mikkel háborúztak. A múzeum munkatársai pedig emlékéremverést is szerveztek, így az erősebbek önállóan, a kevésbé bátrak pedig segítséggel kaphatták meg az egyedi emblémával rendelkező szuvenírt. A Móricz Zsigmond Városi Könyvtár értesíti a kedves olvasóit, hogy a könyvtár átadópontja és könyvautomatája június 30-ától augusztus 13-áig zárva tart. A zárvatartás alatt a Bibliobox működik, a lejáró határidejű könyveket itt helyezhetik el. A Magyar Fotóművészek Világszövetségének kiállítása július 8-án szombaton délután 3 órakor nyílik meg az Eszterházi nyári lakban. A rendezvényen közreműködik Orbán Gábor gitárművész, továbbá beszédet mond dr. Patrus Sándor, a szövetség elnöke. Az esemény ingyenesen látogatható. Következzenek hétfő esti híreink, még egyszer röviden. Ismét ezreket szólított meg az ország legnagyobb családi fesztiválja. A Vízzen a Virág Fesztivál részeként hirdették ki Tata legjobb borait.
Kiállítással készültek és látványvirágkötést is bemutattak a szakemberek. Rendhagyó programelemekkel színesítette az elmúlt napokat a múzeum. Munkatársaim nevében is köszönöm a megtisztelő figyelmüket. Önök július 30-án hétfő este a Tatai Televízió napi híradóját láthatták. Tartsanak velünk a folytatásban is, hiszen Tallózó műsorunk következik. Én további szép estét kívánok önöknek, vigyázzanak magukra és egymásra is. A viszontlátásra!